Sziasztok, ebben a mai videóban megmutatom, hogyan kell Game Pass-ot csinálni. Először is nyissatok meg egy Google Chrome-ot. Ide írjátok be, hogy Roblox Studio. Első linkre rámentek, itt van ez a ház. Na, menjetek rá arra, hogy alkotások. Itt van ez a 3 pont. Itt van, hogy jelvény létrehozása. És utána itt van ez, itt ne csináljátok semmit. Itt van, hogy mindjárt egy pillanat. Itt lesz valahol. Itt van bérlet. Rámentek. Itt vannak ezek. Én ezeket már megcsináltam, de ide, hogyha mondjuk hol van? Itt van jegy a létrehozásra. Rányomtok. De mondjuk beírom azt, hogy PLS 1K jegy létrehozása. Itt viszont még nincs kész. Rányomtok a pipára. Mondom, rányomtok a pipára. Elnézést, hülye vagyok ez. Nem. Erre rámentek, ha jól tudom. És itt van értékelés, vagy értékesítés, igen, eladó érték, és ide menjetek, mondjuk én beírom azt, hogy 1000. Igen, mentem. És ha visszamentek, akkor itt van, hol van? Itt van, engedélyezve. Ha én ezzel tudtam segíteni, akkor egy visszajelzés az, hogy like és feliratkozás. Na, én Kacsa voltam, sziasztok!